az alkotói kultúrában a legnehezebb újat alkotni, vagy valami különlegeset. És én mindig erre akartam törekedni, és rájöttem, hogy azok az eszközök, amik csupán a festészethez vagy a fotográfiához tartoznak, nem elég kifejezőek, és ez egy olyan világot biztosít, ahol nincsenek határok, ahol szabadon kifejezhetem az álmaimat, vagy azokat a látomásokat, amik éppen ilyen majdnem alvás közben érkeznek. Ez a legelső ilyen igazi nagy kiállításom, és lehetséges, hogy életem legnagyobb kiállítása is lesz. Szerettünk volna így a szervezőkkel együtt egy ilyen hatalmas ellentétet teremteni, így a WordPress fotó dokumentarista és valósághű jellege mellett egy ilyen totálisan manipulált szürreális valósággal. Ezek a képek igazából bármi más is lehetne. Ez lehetne egy zenei mű, hogyha tudnék éppen zenét komponálni, vagy egy film. Az a lényeg, hogy egy ilyen a lelkemnek egy darabját fejezzék ki. És hogyha én egy modellel dolgozom együtt, hiába instruálom, hogy nézzél úgy, mintha egyszerűen ez a belső sugárzás, ami ezt az érzelmet tükrözi, nincs meg. Ráadásul nekem volt egy betegségem tinédzser koromban, és ott szembe kellett néznem azzal, hogy mi az élet, tehát hogy mennyire kevés és rövid, és mennyire fontos az, hogy megtaláljuk azt, ami minket utána jellemezni fog, úgymond, és ami nem tesz minket senkivé, hanem éppen valakivé. És akkor határoztam el, hogy ezzel akarok foglalkozni, és saját magamon akarom átadni azt az üzenetet, ami esetleg fentről jön, vagy bárhonnan máshonnan. Itt konkrétan a szakításom után egy órával készült ez a kép. Azt éreztem, hogy majd megőrülök a tehetetlenségben és ebben az érzelmi vulkánban, amiben így hirtelen voltam, és nagyon ilyen ambivalens érzéseim voltak, hogy jó is és rossz is. Odaálltam egyszerűen a háttérrel és mink nélkül ott teljesen ilyen, egy ilyen kísért szemekkel, hogy így megmutassam, hogy így oké, legalább magamnak, hogy így van még bennem valami, ami szép, ami így megmaradt, és amiből tovább lehet táplálkozni. Itt például volt rajtam egy ilyen felső ruha, egy ilyen bőrszínű body, amit felvágtam így középen, és ott azt a ruhát kellett kifeszítenem, és utána pedig a bőrömnek a textúráját itt végig-végig bele kellett vinnem a képbe, mint hogyha egy valódi bőrről lenne szó. Szerintem sosincsen kész egy kép, csak befejezem. És ez a legnehezebb egyébként az egész folyamatban, hogy mikor van az a pont, amikor ez a kép kész van, úgymond, és befejezheted, és mikor van az, amikor már elfárad, amikor már túl sok, amikor az már nem kell oda. És ez mindegy ilyen megérzés, tehát ezt nem lehet tanulni, ezt nem lehet leírni, ez egy olyan dolog, ami vagy van, vagy nincs. Ez a képem 2014-ben készült, az Ária sorozat egyik tagja, és ez volt az a képem, amit az Adobe is felkarolt, és a Photoshop kezdőképernyőjén 2014-ben. Mert azzal próbáltam játszani, hogy mi a különbség így a hiperrealista festészet között, és a piktorialista fényképészet között. Tehát, hogy hol van a mesdjéje annak, hogy mi fotó, mi a mi festmény, és hogy mi értelme van egyébként ezeket a médiumokat használni. És itt egy olyan látványt akartam megteremteni, mint tényleg a néző nem tudja eldönteni, hogy miről van szó, holott tényleg csak egy ilyen plexilap volt összekenve mindenféle festékkel, de hogy valahogy mégis egy olyan üzenetet próbáltam átadni, ami a művészethez közeli. Mindegyik képemben én látom azt a munkát, azt a hibát, azt a tökéletlenséget, ami így benne van. Tehát egyik képemmel sem vagyok, hogy igazán megelégedve. Legszívesebben ami régebbi anyagom, azokat mind leszedném és nem publikálnám továbbá, mert valahogy ez az összes alkotóban szerintem benne van, ez az ilyen nyughatatlan, nem megelégedettség az eddigi munkáival, és ez az a belső erő, ami tovább hajt.